Szeptember utolsó hétvégéjén Vác adott otthont a 2012-es év egyik legnagyobb rallis dzsemboriának, ahol 196 versenyzőpáros mérte össze saját és versenygépeik tudását. A Rally Túra-bajnokság záró fordulója mellett az SRT Rally Sprint legjobbjai idén már hetedszerre mérhették össze tudásukat, valamint az országos Historic Rally bajnokság résztvevői is megmérettették magukat szeptember 29-én és 30-án. A program szombaton délben kezdődött, mikor is az SRT 55 egységet számláló mezőnye veselkedett neki az 5,6 kilométeres Kóspallag Mária Nostra szakasznak. A párosok két irányba összesen 6-szor teljesítették az etapot. Rögtön az első pályára guruló autóval megkezdődött a tűzijáték, visszacsak előfutóként is, de Puskádi János és navigátora, Hódor Barna is rajthoz állt a Juho Hänninen-féle S2000-es Skoda Fabiával. Az Euroszol Racing Team párosát Mitsubishi, BMW és Zsiguli tönkelege követte. Az első kört követően a Mitsubishi Lancer Evo 9-essel versenyző Kis Viktor osztotta meg velünk benyomásait, érzéseit. Nem tudom, nagyon reménykedünk benne, hogy nem fog esni. A gumink olyanok, hogy csak száraz pályára, illetve a jó időre lettek felrakva. Az első körről lejöttünk, nagyon óvatosan jöttünk, sajnos nem tudtunk teljesen fölkészülni, illetve ami még van, hogy a Micsuknál a szűkítő az benne van, nálunk a 32-es van benne, tehát egy elég nagy hátránnyal indulunk a többiekhez képest, de én úgy érzem, hogy jól jöttünk attól függetlenül. Nagyon elspóroltuk, de majd a többibe bízunk benne, hogy másabbul tudunk hozzáállni. A Novák Jagadics páros BMW-jét elnézve kijelenthető, nem a külcsín, hanem a belbecsa fontos. Drukkolnak nekem, rendesek ezek a versenyzőtársak. Nagyon jó indulatú mindegyik, aranyos, rendes, szeretem őket, imádom őket. Szeretném megnyerni a BMW kupát, de egyelőre nem állunk ami fényesen. A második helyen vagyunk, csak nem találjuk a helyünket a pályán, de majd valahogy kialakul. Vannak, akiknek nem csak az eredmény, hanem az élmény, a versenyzés varázsa a fontos. Így van ezzel Tóth Károly is, aki egy a ralliban nem túl gyakran használt típust, egy Alfa Romeo 145-öt hajt. És célba érés természetesen a cél. Igazándiból az a lényeg mindig, hogy jó versenyt fussunk, jól érezzük magunkat. Ha jó helyezést érünk el, örülünk, ha nem, és sikeres volt a verseny, és egy jó napot eltöltöttünk, az is teljesen megfelel. Hát ha megyünk a prologon, akkor természetesen a prologon mindenki a nézőknek autózik. Tóth Tamást készülődés közben közvetlenül a rajt előtt sikerült lencse végre kapnunk. Csöpörög az eső, milyen stratégiával mentek föl? Változtattatok gumit, beállítást? Semmit az égvilágon. Most kellett elindulnunk, elindultunk és megyünk. Mi a cél? Dobogó. Tamás jóslata beteljesült olyannyira, hogy a kis Honda Civickel megnyerték a H3-as kategória küzdelmeit. Az SRT versengését végül a BMW M3-assal száguldó Horváth Balázs és Adorján Szabolcs nyerte. A rutinos öreg róka a korábbi rallycross bajnok Keskeny László Audi S2-je előtt. A dobogó harmadik fokára Kis Viktor és Földi Nikolett állhatott fel. Míg a sprintesek javában egymást gyötörték, addig délután fél négy magasságában a túrások prológia is kezdetét vette. A hangulat felelős BMW és Lada pilóták alaposan kitettek magukért. Az RTE mezőnye előtt a historikus gépcsodáké, illetve a licences párosoké, köztük a 2010-2011-es abszolút magyar bajnok Asié volt a pálya, illetve a parkoló. Vasárnap a Gombás és Sejce közötti 7, illetve a Nagymaros és Mária Nostra közötti 12 kilométeres gyorsasági szakaszokat 3-3 alkalommal kellett teljesítenie a majd 150 fős mezőnynek. Kiülünk alatt, mi itt ülünk ki nyugodtan, érte? Itt van a golf, meg a eloszél szedd alá, figyelj, nézzük a versenyt! A lendületes pályák tempós és látványos haladásra sarkalták a versenyzőket, voltak itt talán túlzottan is. Az első szervizben a ladás Varga Zoltán értékelte a reggeli tapasztalataikat. Melyik gyorsa a kedvenc? Hát meglepő módon, mivel én Mária Nostrai vagyok, de a sejcei, az sokkal jobb.
A váci, azaz teljes mértékben hazai futamát Pető István tesztelésre, a helyes beállítási értékek megtalálására szánta. Mert nagyon jó és technikás pályák vannak itt. Igazából a beállításra összpontosítunk, de már annyira idegesen megyek, de inkább drasztikusan, hogy már lassítókat úgy veszem, hogy sajnos szűken és majdnem feldőltünk. De egyébként nagyon tetszik az egész, és élvezzük a helyzetet. Állítás ügyileg szerintem már közelebb vagyunk a jóhoz, de érdekes, mert ugyanannyit mentünk ebben is. Három-négy év elteltével újra a hazai pályákon üdvözölhettük Varga Cigány Zoltán. Én nem vagyok újra versenypályán, csak nektek tűnik újra, mert itthon nem megyek. Tehát én most 2 hete jöttem meg, voltam Csebe Barum Rallyn, és most 2 hét múlva megyek Rally Legendre versenyezni, de mivel ez itt van a hazai pálya, és itt vannak a barátaim, így most kijöttünk a kis kohász gyerekkel versenyezni. A második kör végén Birkman Ferenc jókedvűen nyilatkozott a Rally Napló újdonsült riporterének, Varga Zoltánnak. Jó, komolyra fordítva szólt, historik, hogy állunk itt a historikban, az időteket, itt a Porsche-k, meg ilyesmi? A historikban azt nem vezetjük a abszolútot, meg a kategóriákat, a csoportot. A második helyen ott nagyon nagy küzdelem folyik, mert 4-5 autó az 10 másodpercen belül van, és még van 2 gyorság, minden lehetséges. Maga a verseny, meg a környezet, így Vác Rally, csak pár mondatban? Hát mivel ugye nem messze lakok, nekem ez természetesen nagyon jó verseny, meg nekem ez a harmadik Vác Rallym, tehát szeretek ide jönni. Azt én is tudom, már általában együtt szoktunk menni, tavaly hagytam ki, mert akkor azt hiszem pont Barum Rally volt. Köszönjük szépen! Az ORB S csoportjának egyik meghatározó párosa, a Fogasi Gergely és Kerék István is a Baranya kupára való felkészülés jegyében indult a Vác Rally. 2 kör után elégedett vagy az eredményeddel? Sajnos nem, nagyon rosszul kezdtünk. Sajnos a kormányszervunk tönkrement, illetve a lényeg az, hogy meghibásodott, és az első 2 gyorsaságén nagyon szenvedés volt, nagyon lassan tudtunk csak menni. Ugye a jó 2 perces hátrányba kerültünk, innentől kezdve nem nagyon erőlködünk. Tehát igazából azért is jöttünk, teszteljünk a Baranya kupára. Kassa Rallyn volt egy kisebb balesetünk, mielőtt célba értünk, és hát annak a hibái még, amik most itt kijöttek, úgyhogy mégis ez volt a cél, hogy teszteljünk. Bár még Vácon versenyzett, dr. Varga Attila szeme előtt is már a Baranya kupa, illetve a Waldviertel Rally lebegett. Kellemes szokatlanak a pályák, azért egy kicsit jobb minőséghez vagyunk szokva, de végül is miután hozzászokik az autó, meg hozzápúhítjuk a futóművet, akkor egészen kellemes volt. Ez kifejezetten a Komló Rallynak a futóműbeállításainak a tesztje, próbálgatjuk így, próbálgatjuk úgy, gumikat tesztelgetünk, mindenképpen ráhangolódás. Komló Rally mi a cél? Komló Rallyn ráhangolódás a Waldviertel Rallyra. Ugye Komlón kiszállunk vasárnap este az autóból, és a Waldviertelen talán csütörtökön már a shakedown van. Az amatőr rally kupa, azaz az ARK 2011-es győztesei, Izsák József és Simon Nikolett mind a 2 nap megmérettette magát. Annyira nem, sajnos elég sok gondunk volt a hétvégén, mi tegnap indultunk a sprintbe is, sajnos beestünk az erdőbe hanyat, kicsit visszavett ez minket a mai tempónkba is, elfogytak lassan a gumijaink is, tehát annyira nem. Melyik pálya a legszimpatikusabb neked? Mind a 2 pálya tetszik, szerintem mind a 2 egy jó rally pálya. Még a tavalyi országos bajnoki címünket meg akarjuk védeni, tehát még van 4-5 verseny, amit el kell, hogy... A pilóta és a navigátor közötti összhang mindennél fontosabb. Tudja ezt a BMW kupát vezető páros mindkét tagja, Láng Attila és segédvezetője, Toma József is. Mind a 2 nagyon tetszik. Hát teljesen más pályákról beszélünk, az egyik egy nagyon gyors, nagyon lobogós, hát ez ami meg itt van fönn, az meg igazi rally pálya. Gödör, sóder, minden van. Kellően gyors a pilótám, az a baj, hogy én nagyon vissza szoktam őt fogni, főleg reggelente, mert még egy kicsit álmoskásan kezdem a diktálást. Ösztönözni hogy szoktad? Nyomja a gázt, ne vegye el.
Meg különböző hangeffektekkel szoktam még őt inspirálni, hogy kicsit gyorsabb legyen. Hát mikor, hogy az olyan spontán jön. Jó, jaj, meg énekelek neki, hogy farkas a mezőn, a lápurláptor, vagy egyéb hasonló dolgokat. A verseny végéhez közeledve megkértük a viadal rendezőjét, Fodor Krisztiánt, hogy értékelje az addig tapasztaltakat. Egyelőre azt kell, hogy mondjam, hogy igen, sőt büszke vagyok a rendezvényre. Tegnapi napon ugye a rally sprint mezőnye ment egy Kóspolog-Márnyi szakaszon. Nagyon ügyesek voltak, durván 6 óra alatt lebonyolítottuk ezt a sprint versenyt. 8,5-9 magasságában meg tudtuk tartani nekik a díjat, úgyhogy már a prologon is részt vettek. A prolog a szenzációsan sikerült szerintem, és most itt vagyunk 3 óra magasságában, és gyakorlatilag most már a harmadik kör megy. Én azt gondolom, hogy egy közel 150 fős mezőnynél ez egy nagyon jó dolog. Nagyon jók a pályák, nagyon jól megyünk, a Gombás-Rejce nagyon jó fölfelébe, a hosszú gyorsot is nagyon szeretjük, igazából jól, egy picit a miskolci esés után van bennem a féktávoknál némi tisztelet, amit majd megpróbálok levetkőzni, de nagyon nehéz. Tehát a fejemben az van, hogy odaérek valahova és fékezek, és utána érzem, hogy ez nagyon rossz. Tehát saját magamra azt mondom, hogy ez szörnyű volt. A kanyarok jók, pálya jó, Gombás-Rejcén a rossz rész az nagyon rossz állapotban van, úgyhogy de a többi az jó, összességében jó. Hiába fékeztünk, a gumi nem volt meleg, nem volt tapadás, és ott van a végeredmény. Az autó meg kicsivel följebb. A verseny abszolút értékelését a Kapuszi testvérek nyerték a Pető Balogh pilóta páros előtt. Nem, itt valami gyanús, gyerekek! Veszel?